Ladies and gentlemen, prepare to embark on a sonic journey. Ez barokk főtér. Ez a főkapu, ezt Mária Teréziának a Váci látogatására építették 1700 valamikor, és nem általában sohasem átmenni, mert féltére árabajták, mivel olyan kevés idő alatt építették, ez ilyen tök rossz, még nem tudom. És itt van a börtön, amit meg szintén Mária Terézia építetett, ami annó egy Tereziánum volt, ami az elszegényedett kisnemeseknek a edukálására szolgált. Viszont ez csődbe ment, és utána felvásárolta az állam, és lett a mai napig használt börtön és fegyház. Itt jól látható egy modern barokk dolog. Itt található a Bécsi kapu, ami régi időben elválasztotta Vácot, káptalan Váctól, a mai Kisváctól. Itt volt régebben a városnak a fala. Itt Vácvárosnak a főtere. Ez egy nagyon barokk főtér, a barokkorban építették, ezt lerombolták a törökkorban, de ez a sok, nem, kevés helynek az egyik, nem. Ez a sok helynek az egyik, amit restaurálták, vagyis hát nem annyira barokk, mint volt, de még mindig barokk. Sok barokk építmény található, meg ilyen szobrok, meg ilyen díszítések, és ezért sok barokk minket. A 18. században itt két gótikus házát, amit átépítettek egy barokk házzá. Épület régen püspöki palotaként funkcionált, már a másokat némák intézete. Barokk építmény látnak, ez egy barokk kapu, ami bevezet az előbb említett intézethez, csak ilyen másik. A barokk építészet az a rekatolizációval indult el együtt a római egyházról a 15.-16. században, hogy ellensúlyozza a reformációt és ezt a letisztultságot az építészetben, hogy megmutassa, hogy az Istennek és az egyháznak mekkora hatalma van és mennyire ilyen pompázatos, ezért mindenféle túldíszítettséget és minden figyelhető, hogy mennyire használták ezt az ilyen természetfeletti erőket, az Istent mindenhol, az angyalokat, az aranyozást, a mindent, ezeket a tényleg pompázatos, meg freskókkal, meg mindennel tele voltak, milyen tök jó volt. Aztán meg végül is sikerrel is jártak a rekatolizációval, és nagyon sok hívük visszatért a protestáns vallásokról a katolikushoz. A mögöttem látható templom 1699-1745-ig épült a domonkosok számára, barokk stílusban. Székesegyház található, ott van a tetején 6 darab apostol. A másik fél 6 az meg igazából bent van a templomban belül így felrakva. Ez egy ilyen érdekesség, nem tudom. Oda alatt múlva van írva egy szöveg. És érdekes, hogy 2 tornya van és mindkettőn van óra. És ott egy ilyen nagyon nagy barokk kupola van a közepén, ami bentről nagyon magas, és ez az épület, ez igazából Magyarországon a második legmagasabb, és csak a Esztergomi bazilika nagyobb nála. Aztán meg, most fordulj meg. Az meg ott a püspöki palota, ami szintén barokk, az nem tudom mikor épült, de mindmárt az előtáblázat külön írja. A püspöki palotában Hangosabban! megszállt Bazinci Ferenc, nem tudta egy pár napig, aki egy ilyen nyelvújtó volt, és 1759-től 1831-ig, ami Jó, ránk hívják a... van. A Szent Háromság szobra látható, ez is egy barokk szobor, bár most le van takarva, itt ilyen szentek vannak ábrázolva, meg ott ilyen alvónő, és itt nagyon sok szent és angyal, meg ilyen dolgok találhatóak. 1823-ban lett vagy felépítve, vagy restaurálva, és itt további barokk építmények láthatóak, például az a templom ott, ezt most fordítsd oda.
és ez 1725 és 45 között épült, és ez Piarista templom, ez meg egy ház, ami szintén barokk, és ott van arrébb a Székes egyház, meg egy püspöki palota, ami szintén barokk. Ezen a házon is megfigyelhető a jellegzetes barokk díszítés. Minden álmom, az argót kenem vágom. Hey ho, nekem be kell látnom, börtönben a helyen vászon. Retetete, ratatata, nem is lehet olyan pararara. Neked ilyet csinni, baba, bájtóba vágsz. Ha van az persze, drága vágsz börtön. Remélem pár évem ott töltöm. Hüves gyilkosokkal üsölni a hűvösön. Adassa a pénzt, ne kevezeből bűnözöm. Tudod, hogy pászba vagy, ha vászba vagy. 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 Hiányozni fog a diszkó, és a diszkóban a sok szép cickó. Ennyi vagy a diszkó. Ha, de azért megéri, után kijövök, lesz mit mesélni. A bigék körben